az előző rész tartalmából. A hívottság jelenleg nem elérhető. Próbálja meg később a hívást. Szia Lilla, hívtalak. Úgy látszik, nem tudok elérni senkit otthon az időeltolódás miatt. Na mindegy. Képzeld, Pekinget végigjártuk, voltunk bent a belvárosban. Nagyon klassz. Az állunk leesett. Most jön a kínai nagyfal, és akkor aztán egyből utána Irán, Shanghai. Csomó minden van, amit meg akarunk nézni. Csak nagyon kár, hogy te nem leszel ott. Na jó van, majd írj aztán akkor Tuma. Szia! Mindenhonnan küldtem képet, mindenképpen nézd meg honnan. Hallgass meg, majd miről mesélek, de előbb a képet nézd meg. No matter where you are, 'cause you are always in my heart. No matter what the people say, I know where to start. Just wanna be around you all my life. Get lost in the shining of your eyes. No matter. Hát egy ilyen szoftos 2 órás utazás után Pekingből megérkeztünk ide az alaptáborba, ami a kínai nagyfal alatt van, és innen megyünk fel egy ilyen busszal. Azért választottuk ezt a helyszínt, mert hogy ez nem feltétlen a turista központ, nem ide jön a legtöbb nyugat-európai, amerikai. We can live like there's nothing else. Hát ide általában a kínaiak szoktak jönni. Azt tudni kell, hogy a másik, ahol a legtöbben mennek, oda naponta 70 000 ember jár el. Amúgy a bejárattól kezdve egy kicsit egy ilyen Jurassic Park feelingje van az egész útnak. Mindenhol ugye a környezet lesz körül, van egy libeglő is, úgyhogy kíváncsian várjuk, milyen magasságban fogunk libegni. Megérkeztünk a nagyfalhoz. To the oceans of the blue moon. You're making a vlog. Huh? So you're making a vlog. Okay. I'd like to say that I was on your mind, so I phoned you at 3:10 in the afternoon. It's evening for you and another bare hotel room. So hard to believe that you're dreaming of me too. Annyira kicsi a világ. Hát hol másra találkoz az ember magyarokkal, ha nem a kínai nagyfalon? A helyzet az, hogy az ember azt gondolná, hogy az Isten háta mögött nem találkozik össze a honfitársaival, erre sikerült mind a két társaságnak rácafolnia. Úgyhogy sziasztok srácok! Egészséget! Örülök, hogy találkoztunk itt a nagyfalon. Isten. Isten. Hozzá ízek. Ugye? Ez már nagyon hiányzik. Pianos of all things to set your scene. A következő 1 perc 7 másodpercben sugárzott képkockákban elhangzódó bár... Nem vállalunk felelősséget. Nem. Hol vagyunk? Pontosan milyen hosszú is Nagyfalnak a hossza, hivatalosan 6324 km, de van, aki 7200-ra, van, aki 10.000-re, illetve van még olyan is, aki 50 000-re teszi. Nagyon-nagyon szép, mondjuk a smogtól nem sok mindent látni. A Ming dinasztiában építették a 17. században, hogy megvédjék Kínát a mongol, illetve a mandzsúr betörésektől. A közhiedelemmel ellentétben nem látható az űrből. Autóval akarnánk végigmenni rajta, az 20 napba telne. Mi infókat tudsz, hallod? És milyen autóval? Szóval volt ez a fal. Lejöttünk és elmentünk Shanghaiba. A 306 km/h közlekedő kínai vonattal. Nézzünk egy pár vágóképet erről az útról. Hugom, aki egyébként Shanghaiban élt 6 évig, ő az, aki eldugott nekünk 2 különböző dolgot is a városban, és nekünk most a feladatunk az lesz, hogy ezeket majd megkeressük. Most
pedig megkeressük a Hősök terét, ami nincs messze, csak 23 metró megálló, amivel már 9-et megtettünk. Nem találtunk semmilyen címet, kizárólag csak egy parkot, állítólag be van deszkázva az összes bejárat, mivel hogy ez eredetileg egy lakóparknak épült, viszont soha nem épült fel, soha senki nem költözött oda, teljesen elhagyatott, reméljük, hogy egyáltalán még létezik. Az utolsó nyom az 10 évvel ezelőtti róla. De ha meg nincs meg, akkor sem fogunk bánkodni, mert elmegyünk egy magyar fagyjárushoz, és van egy kürtös kalácsos is, aki egyébként meg kínai, és megpróbáljuk őket megtalálni. Beszéltünk sok emberrel, elmászkáltunk sok helyre, aztán leültünk pihenni, de nem találtuk meg. Gyakorlatilag akik megkérdeztünk az utcán, akármilyen étterembe mentünk be, akármilyen buszmegállóban szólítottunk le embereket, senki semmit nem tudott a parkról, kizárólag azt tudták, hogy hol van ez a bizonyos Gui park, ahol található a piramis, a Brandenburgi kapu, és nem utolsó sorban a Hősök tere. Ennek a bejáratánál állunk egyébként most, és jelen pillanatban egy kert található a helyén ma már, illetve Rengeteg kabóca. Itt valami kabóca koncert van éppen, és imádjuk. így van, úgyhogy elmegyünk tovább. Úgy néz ki, hogy a Hősök tere Sánkhájban már nem létezik. Ezután jött csak a meglepetés. Épp hogy kiérünk Sánkhájnak ebből a felhőkarcoló dzsungeléből, egy ilyen ligetes panoráma tárul elénk, ami egyébként hihetetlen eklektikusan néz ki a nagyvárosi metropolis mellett, és hát nézzétek meg, van ez a zöld rész, szerintem abszolút élhetővé teszi ezt a várost. És most azért gondoltuk, hogy elnézzünk erre, mert erre van Jenőnek a fagyizója, aki egy pár éve nyitott meg, és nagyon sok helyen ajánlják őt, mint hogy az egyik legjobb európai fagyizó, és állítólag valamilyen meglepetés is várott ránk. Itt vagyunk a kereszteződésnél, ahol a bizonyos fagyizó volt. Mint megtudtuk a kedves hölgytől, aki itt az egyik eladó. Az a helyzet, hogy Rach Jenő annál a sárga feliratos résznél alkotott, viszont egy hónappal ezelőtt megszűnt. A meglepetés az volt, hogy nincs fagyizó. Óriási. Now as I go upon my way, so let me go upon my way, born of a lie, born of a lie. Nem találtuk meg a Hősök terét, nem találtuk meg a fagyizót, így inkább elmentünk gyorsan kajálni egyet. Bementünk az étterembe, és amikor rendelni akartunk, vettük észre, hogy nincs is bent pincér. Ez azért volt, mert éppen csapatépítőn vettek részt, ami a helye előtt történt. Később kiderült, hogy ez egy teljesen normális dolog, ilyen kis testmozgást tartanak fodrászoknál, bankban, meg gyógyszertárban, úgyhogy csak nekünk volt furcsa. Egész barátságos most az idő, viszont nekem továbbra sem megy ez a kínai kajarendelés. Kértem egy csészelevest és kaptam egy ilyet. Úgyhogy legközelebb az lesz, hogy amit a Balázs kér, azt kérek én is. Balázs meg valami iszonyat finomat, ilyen nyokit, kínai nyokit kért. Hát igen, ennek kb. Annyi köze van a nyokihoz, mint Daninak az ételrendeléshez. Ja, úgyhogy jó étvágy! Aha, thank you. Miután jól laktunk, Te különösen. elmentünk kipróbálni Sánkháj egyetlen kürtös kalácsosát. We are Hungarian. Yeah. Wow! Oh! Kellemetlen volt, mert egy szót nem értettek abból, amit mondtuk, így nem tudták, hogy amúgy mi abból az országból jöttünk, ahonnan származik a kürtös kalács. Így hát az a várt eufória elmaradt.
this gets wasted. Találtunk Shanghai közepén egy kürtös kalácsost, ahol egyáltalán nem beszélnek nyilván magyarul, de angolul sem. Én egy konzervatív csokisat kaptam, holott egy simát kértem, de mindegy. Figyelj, mi az Isten az a konzervatív csokis? De azért sikerült beválasztolod. Ahhoz képest, hogy hideg, és még kicsit sós is ahhoz képest, hogy csokis, egész finom, de azért nem olyan, mint az otthoni. Nem egy tipikus magyar kürtös kalács volt az, amit kóstoltunk, hanem egy kínai verzió, amiben volt disznó és marha reszelék, ezen kívül pedig sajtos békönös kiadásban lehetett kapni, és a csokisnak is sós íze volt. Magyarként találkozni ezzel a fajta kínai kürtös kaláccsal olyan volt, mint amilyen az olaszoknak lehetett, mikor találkoztak az első ananászos pizzával. You don't wanna turn away this time, but why don't you take a different line? Don't have to be cruel to be kind. You don't have to lose your mind. Tudtam, hogy valahol hátul lesz. Végre megtaláltunk valamit. Lilla eldugott nekünk egy parkban egy ekkora kis meglepetés csomagot, amiből kiderült, hogy hol van Shanghaiban a Petőfi szobor. Ezt nézd. Hoppá. A csoki. Én kérek? Köszi Lilla. Itt egy levél. Hungarikul. Először is itt Shanghaiban. Remélem legalább annyira jól érzik magatokat, mint én 6 év alatt. Ez a Chongqing egyik kedvenc helyem, főleg reggelente, amikor idős emberekkel. Don't wanna say what you don't mean, just to wanna paint a vivid scene. You hide in the wings with the light. Na, hol vagyunk most, Dani? Most ott vagyunk, ahol mindig is akartunk lenni itt Shanghaiban. Ez a Shanghai Petőfi Sándor szobor, és az egyetlen magyar szobor itt Shanghaiban. Ez a Lu Xun Park. Igen, Lu Xun volt az egyik leghíresebb kínai költő, és mivel ő is fordította Petőfi Sándornak számos művét, ezért egy szobor is készült róla, ami pont a bejárat mellett található meg. Mi van még ideírva? Ide van írva Petőfi Sándornak a neve kínaiul, meg az, hogy egy magyar költő. Alul oda van írva, hogy szabadság, szerelem, mint a vers neve, és legalul pedig konkrétan a vers kínaiul, a szabadság, szerelem vers. És ami még nagyon érdekes, hogy ezt tanítják a kínai sulikban. Igen, ezért szinte majdnem minden ember ismeri Kínában ezt a verset, függetlenül attól, hogy Petőfi Sándorhoz nem feltétlenül tudják kötni. Tragikomédiába illő helyzet volt az, hogy mi a húgomhoz, Lillához indultunk Shanghaiba, viszont közben ő hazajött Magyarországra. Végig csak akartunk volna valakivel találkozni, aki tud nekünk segíteni eligazodni a városban, így találtunk rá Renátóra, aki Lillával együtt jár a Fudan Egyetemben. Hear the beat of a band drum, feel my feet have been outrun. Now I'm walking in a sketchy way. Eyes can see the mind of a blind one. Take a number that just won. Your train of thought arrived too late. 4 évvel ezelőtt jöttem ki először ide nyelvet tanulni. Megérkezel, és akkor egy-két dolgot kiszúrsz, ami más. A busz megálló az ott van, de a busz az nem ott fog megállni, hanem mondjuk 20 méterre arrébb valamiért, ki tudja miért. Szokás. Hogy mondjuk tömeg van a metrón. Nálunk ugye leszáll először az, aki fenn van a metrón, és utána felszáll az, aki fel akar szállni. Itt pedig ez így, szóval ilyen erősebb kutya alapon működik ez az egész közlekedés. Nyáron elképesztően rohadt meleg van. Télen pedig egy ilyen nullára áll be a hőmérséklet, amivel egy probléma van, hogy annyira ugye nem tűnik hidegnek, Nem lehet fűteni. viszont nincs fűtés.
Tehát, hogy így... És miért nincs fűtés? Ez egy ilyen politikai döntés volt, ha jól tudom, annak idején, hogy húztak egy vonalat. A vonal fölött hideg van, a vonal alatt meleg, és nem kell fűtés. És Sánkháj a vonal alatt van, a téli 0 fokkal, és nincs fűtés. Légkondival lehet valamit csinálni, de nem igazán működik. Tehát, hogy itt például az tök alap, hogy mondjuk az iskolába a tanárok, meg a gyerekek kabátba ülnek be. A kínaiakra, a barátságra is jellemző az, hogy így a barátság az így ilyen számunkra teljesen felfoghatatlan. Tehát így körülbelül úgy működik, hogy ülünk mi ketten, két tök ismeretlen ember. És akkor köszönöm neked, hogy szia, leszünk barátok? És mondod, hogy igen. És akkor erre kezet fogunk, és mostantól mi barátok vagyunk. Tehát, hogy ilyen nem az, hogy így, nem tudom, együtt csináltok valamit, és akkor kialakul köztetek egy barátság, hanem így eldöntöttétek, hogy mostantól, és akkor tényleg barátok vagytok. És ez hasonlóan működik szerintem így a párkapcsolatokban is körülbelül, hogy nyilván az elején van egy ilyen róta, hogy jó, mennyire tetszel, mennyire nem tetszel, család, anyagi háttér és a többi, de onnantól kezdve meg így, akkor lesz a barátnő? Igen, jó. És akkor készfogás, és akkor dátum, hogy mikor házasodtok. És itt azt mondják, hogy egy lány már 30 és még nem házasodott meg, akkor már nem is fog. Tehát, hogy így ilyen 25 fele, itt már Kezdni kell? Igen. Tehát sőt, akkor már így kb. Szinte későnek számítasz. Tehát 25 fele már nagyon pánikolnak a lányok. Nekem volt egy kínai barátnőm 2,5 évig, szóval lehet kérdezni kínai lányokkal kapcsolatban is. El tudod képzelni az életed következő 25 évét? 25-öt nem biztos, de 15-öt talán igen. Dinner at 8, that sounds fine. I suppose the means will turn up around 9. Bought a bunch of flowers just for her. Az ajándék tartalmazott egy olyan levelet, amiben leírta, hogy találjuk meg Kudac Lászlónak a sok építménye közül a leghíresebbet Sánkhájban. Ez a Park Hotel volt egyébként, Sánkháj történelmi belvárosában. Még a két háború között épült ez az épület. You might be, but your concentration is so cool I'd leave. Az itt látható épület a Shanghai Park Hotel. Ez a város első felhőkarcolója volt. 1984-ig Ázsia legmagasabb épülete volt, a maga 83 méteres magasságával. Közvetlen mellette pedig a Filmszínház épülete található. Mindkét épületet a részben magyar származású Kudac László tervezte. Ugyeszről azt kell tudni, hogy az első világháború alatt a szibériai hadifogságba került, majd egy ilyen kalandos szökés után Sánkhájba menekült. Összesen 37 épületet tervezett Ugyesz Sánkhájban, ezek többsége a mai napig áll és funkcionál. Try to back it up, reading the signs. It's turning out to be a real good time. Who'd have thought that entertainment? Már egy ideje szemezek ezzel a különlegességgel, gondoltam, hogy akkor ezt adjuk be most. Kis csirkelábak pirítva. Ha ki tudnám mondani. Azt a szakszerű mindenit. Hát... Ne, ez így van elcsomagolva. Várjál, Mert én is kiveszek egyet. Ez kutyakajaszagú. Nem vicc, ez olyan kutyakajaszagú. Ennyire rossz? Mindjárt kihányom. Annyira nem rossz azért. Pura kultúra. Háó. Adsz egy ötöt? Meg kell enni, azból ki fogom hányni. Annyira nem rossz azért. Eddig írtam. Bele is könnyeztem meg. Képzeld el, hogy elmész a moziba a csajoddal, és elszopogattok 3-4 csirkelábat. Tök finom. Egyébként ilyen furcsa, ilyen zselatinos bevonata van. Talán így látod így az élét. Ugye? Olyan, mintha egy megfőzték volna, megsütötték volna a szokásos kis csípős fűszerekkel, majd utána bevonták volna egy ilyen zselével és hagyják kihűlni. Ennél undorítóbb dolgot. Ez azon a polcon van, ahol az összes ilyen sós undormány. Én találtam rajta húst. De nem, ott van. Egyébként annyira nem vészesen rossz, hát tudsz vonatkoztatni attól, hogy ez mi. Hát figyelj, ezt kéne importálni haza, nem? Fegyintézetekben tudnám elképzelni. Elkezdenék ezt Magyarországon forgalmazni, és kizárólag börtönökben lehetne hozzájutni. Szerintem a társadalom egy elég gyors
javuláson mennek keresztül. No. Gábor, megeszed? Engem úgy neveltek, hogy semmit se dobjunk ki. Igen. Nyalogass még egy kicsit, lát. Nyalogatom. Tök jól így felfedezhető így minden anatómiailag, tehát itt van a kis ujjacskáim. Így. Például most ő így szerintem így bemutat neked tulajdonképpen ezzel az ujjával. Kérsz egy kis harit? Na jó, ez ennyit tudod. Pipulj. Kösz. Azt hiszem, én most itt valamit leszögezhetek. Ennél undorítóbb szart én egész úton nem ettem sehol. Nekem a kutyakaja jut eszembe erről, még mindig. Előttem van ez a zillat, ez az ilyen aszpikos, ilyen olcsó, ilyen gazdaságos, ilyen cucc, amit árulnak. És az a durva, hogy nem tudom mennyire emlékszel, de utána akármerre mentünk. Ezt ott szopogatták. Attól függetlenül én lépten-nyomon azt látom, hogy fiatalok, tehát ilyen 18-25 éves korig, ez ilyen randi alatt így nyomják így. Kösz. Azok után, hogy nem találtunk semmit 2 napig, még a rohadt bőrödnek is szétolvadt a kereket. Hogy? Ezzel a hévvel indultunk neki Nanjinak. Nem, vonattal. A következő rész tartalmából. Nem tudom, hogy sikerült elfoglalnunk annak idején a Kárpát-medencét. Egészségedre! Cheers. Ha valaki jót akar enni, akkor ne azt kérje, mint amit én. Minden esetre a Szentkirály utcában van egy vérhas büfém, ott jobbat adnak. Kis kínai srác egész napos szipogását élvezem. Ez itt, mint a mobiltelefonozás, nemzeti sportnak számít. A műsor támogatója a Gyermei. Minden jó, ha Gyermei. A műsort a Heister támogatta. A műsort a Földművelésügyi Minisztérium támogatta. Az utóforgatások helyszínét a Spieler Shanghai Secret Bar biztosította. Szegények közt a trubadúr. Mindenhonnan küldtem képet. Mindenképpen